Meg kell mondanom, nagyon izgultam a ma este miatt, mert sok kamupasi van a világban. Ó, de mennyire? Na és? Szokott gyúrni? Hát... Vagyis nyilvánvalóan nem. De hajlandó lenne rá, ha? A testi fittség nagyon fontos ám Shannonnak. Hiszen látszik is, nem, ha? De látszik. Fincsé! Tudja, ez itt egy étterem amúgy. Üdv, elvitel Lucy-nak. Igen, egy pillanat. Stílusa olyan egzotikus. Ó, hát nagyon köszönöm. Tudok valakit, aki kigyógyítsa ebből, és pillanatok alatt rendesen beszélhet.